Maserati, bass a kick up. Sziasztok, ez itt a... Members. Igen, és amit látjátok ma, egy kicsit gameplayezni fogunk. Vagy hát fogok. Fogunk. Már 5 percet, 5 percet. Ja. Ugye most a Dani játszik. Indítsd el. Így, van indítva a stopper. És olyan 10 percenként fogunk váltogatni. Na csak 20 perces lesz a videó. 20 perces Ja. lesz a videó. Igen. Látjátok, nincs nálam semmilyen pucércsávó vagyok. Kicsit bedel. Itt vagyunk a Wellington farm alatt. Akkor menjünk Wellington. Ide is jövök. Az azt aztán. Remélem találok jó cuccokat. Zsolt. Szóval meg. Elviszem, begyújtok vele. Ja. Úgy kéne, hogy ki kéne játszani a zombikat. Quad. Van benne benzin? Igen. Van, 28%. Hagyjad ma. Ott egy fegyó. Ó, Legyen benne történt. Imádkozz! egy a kettőből. Kettő. Jó, de laggolok. Kettő. Wheat seed. Egy potato seed. Potato seed. Jó, Tehát mi felbeszélik, semmi baj, ülj rá, és akkor menjünk. Most nem köszöntél. Jó, ezt még nem is vezet. egy figése. De hova mész, nem víz felé még van, te. De legalább jó a vezetése. Ja, most itt szállj már előtt. Hagyjad ma ám is vele. Hova? Hé, be kéne menni ide. Tudod, abba a jó házba. Még nem mert hát de még nem mondtad, hogy az hogy Ma 10. fölmész és aztán onnan majd hát addig kitart a benzined. Úgy amíg ő bele. Hogy csak elkanyarod erre, Ja, főfele. és mész. Szóval. Hát ez képül. Már mondta, géba van benzinklit. Adj le. Hát de átmész szépen átsülsz. Picit laggol. Szóval. Jó, az így nem vagy laggol. Nincs, akkor el kell menni is hállattámba. Merre? Jóra és lefele. Mi nem? Akkor így megállok itt. Hoztam, nem? Itt megállsz és csak. Jó, hogy nem. Erre azt mondom. Ezeket tudod, mit lehet ebbe csinálni? Nem semmi, hallom. Megfelejtsük el, hogy itt van. Tehát nem el fogom felejteni komolyan, mert Itt tapadom. nem megfelejtsük. Ez azt hitt, hogy itt van autó. Bemész, azt megnézed, mit tesz ma? Hát ez csak laggol. Csak akkor. Ott van alatta valami cuccli. Pika. Acél. Acél. Az ész, nem? Ész. Ja, ész. Le akarja lőni. Mi a cucc az? Ezt figyeld, hátulra oda megyek, azt lejök velem. Jöjjön le, nem azt mondja. Nézd már, van benne golyó! Mibe? Pisztolyba. Nem. Mi fejlesz? Júj! Ez így nyomja, már nem hoz. Ja. Kicsit szól. Mi oda lett a krumpli? Jó, de egy krumpli, nem viszem. Hol vagyok? Bemész. Szóval van itt, van tagoljára. Nincs itt farba vagy hol. Most az egy krumpli, akkor a baj. Ebben a farmban még úgyse voltam. Ó, ott egy kecske. Mi a szarvas? Tudjátok azt, hogy Jó, de milyen gyors. szarnatkor, és elszalad a kecske. Mi van? Ezt most hogy értetted? Nem akarok lapolni a székkel már.
Akkor ne ropogjál székkel. Még ropog, de ropog. De akkor nem mozogjál. Na, nem Úgy. Szépen lassan tedd be a chipset a szádba. de lefeküdt csipzsák. Nem baj. Fulladjál meg. Úr, mi félből. És kockulok. Nincs is semmit tesz be. Legkockusra rakom, hogy fulladni. Ott volt egy zombi. Nem értem milyen madárjesztő feeling-es zombik vannak. Mert talán farmon vagyunk. Nézd meg, ott van valami kút. Nézd meg, ott benne van egy kislány. Ott egy traktor. Traktor, more! Nem, traktor van. Jaj, szia! Már megint, üss már le. Üss már le. Mivel? Ilyen lagga? Köszönöm. 5-2. Tigris. Ott tigris, az 2 ütésben meghal. Akkor mondjuk nem harapna szájba. Szájba az. Üsnek majd leszálljon az üzé. Kujja. Nem egy bunyós izé játékban. Azután, hogy itt van mögöttem. Elnézést, hogy nincsen webcam, de majd megoldjuk. Lehet, hogy gameplayeknél nem is lesz. Nem. Mondjuk minek látnád a pofámat. Példás legyen, példás. Hallod, szálljon a történet. Hogy néz ki? Most hol mész? Mész csak romplihoz? Mi van? Mi van? Most mi a bajod már? Most letesztelem, hogy mit lehet ebben csinálni. Miért hogy szét is látod volna? Mit csinálsz? Ez milyen a traktor? Nyugalom, nyugi. Enter traktorja. Mi van? Azt hittem, hogy ez a neve vagy Enter traktor. Akkor szartam volna össze magam. Bemegyek abba a nagy isthálóba. Üsthálóba, hallod? Üsthálóba. A tigris. Gyere tigris, Mi bigris. ez az üstháló? Istháló! Mi amúgy ez egy üstház? Vagy valami ilyesmit gondoltam, is. Nézd ma a Shotgun magazin. Magazin. Sportsát. Most nagyjából mulattok. Tok. Ez a két elverek egy rakás zombit. És minden szállít Az mondjuk így a mindennapi életben megölni egy zombit, azt akkor így... Hallod, 88. De miért lősz te? Talán azért megöljem. Hát, úgy csinálod, de hogy most így. Csak jönnek rá. Úgy mennyien vannak. Azt mondom, hogy mindenki lősz. Most egyet leszünk. Inkább futok. Szerinted is az jobb ötlet, gyere. Wow, nigga. Yeah. Add a traktor, more. Mi nem szóltál? Ne adjam már itt. Szóval. Végre találok életemben egy Johnnyt, azt itt hagyom. Johnnyt azt mondja. A John Deere, az a neve, hogy egy traktor, az a magyarul John Deere. Van benne lámpa? Ó, Nagyon baba. Azt baba. ez az Duda. Ez itt micsoda? Fa. Ja, elnézést. Itt fosztottam ki múltkor, nem szesz? De nem van, hogy Minden. Nemo. Nemo. Néma. Ó, flashlight. Ez jó. Ebbe is tudok ölni. Az még történt. Még egy flashlight. Ó, szép gatya. John, gatizmo. Öld már meg te. Öld már meg te. Te betyárikú. Betyárikó. Ezután még csinálunk egy Csét. Ja, csét. Jöttünk, ez biztos. És még elmondom bugyira. Könnyítesz magadon, mi?
Az előbb voltam. De hallod, minden, amit találok, most van benne benzin. Múltkor meg egy izébe volt. Egyetlen egy izébe. Ilyen szar rángoló autóba. Ez meg 68 HP-n van, és egy lámpával itt delegetném a zombikat. Ezért mondd, hogy nem vagyok kemény. Én az akarok. Egy só. Van egy rossz szívem. Lejárt a 10 perc. Nem baj. Nem van. Lenyírbálom ezt a néppártot, ha nagy üszte. Jó, most már amíg ezt az amit jelenleg visszajelni. De most olyan jó esik PvP-zni. Jó, cső. Jó, még szólni, pápá. Jövök én. Őszre le, bejön. Ez itt a bot, egy lapátot. Hát már mindegy, mert meghaltál. Uff. Na, Még a lámpa összekapcsolódott. egy négy. 10,5 percet játszottam. Ja, én is annyi voltam. Oké, jövök Ó, én. 20,5-nál leállítjuk. 20 és 1. Meg még elkezdeni meg. Na, elsőnek ki is megnézzük, hogy vagyunk, itt vagyunk. Sárottávnál, akkor bemegyünk sárottávnál. Igen, mondja. Nyilván a benzinkútnál van egy autó, azt van benne benzin. Mondja, de megittem. Csap meg. Jaj, Látom, hogy is megy. ja, nem. Itt tetted így is. Sziasztok, hogy tetszőkig vagytok, hogy inkább még a vizet. Na, hol van már vissza? Papa, baby. Az a baj, hogy ebben a webcam. Ezt múltkor hagytuk ott. Ja, ott hagytam már. Találtam jobbat. Akkor meghaltál utána. Akkor meghaltál. Van már 10% még nyilván. Ja, van, de nem. Ja, 10 Ja, pont 10. Zsú, kicsike. Zsú, kicsike. Itt a buli várok, Sálommal. Az előbb is elvárhintek. Bemegyek a benzinkútra. Van lenne jó, most talán egy benzinis kannál. Elmennél letelepedni. Akkor én ráfinnálok, és így fel. Elmennél letelepedni. Leraknám egy ládát. Hazudsz. Abba is van benzin abba az autóba. Pápá, testvér. Azt nem tudod, hogy kéne még visszamenni. Jaj! Vissza kéne menni a farmra, a traktori, meg a kvadi. Ja. Kicsit lankott. Traktor vagy a izék vadba volt 35%. Így a parkolom mellé. Fel belemegyünk a vízbe, semmi baj. Várjál, tudod mi lenne jó? Mondjuk ha az autóból Nézd ott! Ott belefolyik a víz. Vagy itt. Mi lenne jó? Hogyha az autóból kibírnád szedni a benzint, Hát? azt akkor átrakod a másikba. Ja. És van 2 autó. Az hogy? Mondjuk az akkor a betyártörteség lenne. Ez elkörteség. Jó, tudod, van ez a mondás, hogy... Jó, elnézést. Jó, ez mi volt? Nem robbant fel semmi. Ez mi volt most komoly? Nem tudom. Este van, és nem látok semmit, tehát újra fogok mindjárt futni. Jó van. Előbb neki mentem. Anya! Jaj, ez jön felém! Jaj! Manata! Jaj! Mennyi zombi, és köszönöm. Fuss már! Futok hozzá. Csücsülj be a kocsiba. Na, csúcsülök. Akkor várok egy órát. Nem elkezdek. Jönnek még mindig? Akkor elmegyek, és egy kicsit vissza. Így a víz alatt. Nem alvásom. De kérdeztem, hogy alvásom.
Jó. Most itt egy egész már. És meghat egyszer. Gyerünk a homehoz. Mi van? Ott vagyunk. 4,5 percet bírtál. Ez jó. Te még nem. Mi van? Jöjj. Ja, hogy már így nincs vagyok. Ó, kanadai zászló. Mhm. Jó. Hat. Mi ez 10 az autó? Szóval nem belehaladtad a videóba. Tudom. Akkor még az autó. Elrobbant. Akkor gyerünk újra. Na gyerünk most egy kis verekedés. Vicces lesz? Valahogy ez nem a te napod. De ez nem. Elmondjuk. Na most egy kis verekedés lesz. Ez biztos mindenkinek tetszik. Tudod, mit kellene? Azt kellene, ki kellene írtani ezt a... Kiírtam én. Gyertek, na. Lesz verekedés, mindjárt akarunk. Várjál. Ja. Ja. Mit akarsz? Mondom, úgyis tedd a prokére. De nem bírod, ne használtál egyet, mi? Keresztjük a karakterünket. Mindjárt szétírtam őket. Abban az autóban szerintem van bátni. Hát, jaj, már így. Elkapani. Csak már harcos lennék. Már harmadszorra haltál meg. Ja. Itt vagyok megint Charlotte. 8 perc alatt. Nem tudod, ez Charlotte. Akkor nem az. 18-27. Még 2 perc. Hát most nem sikerül valami nagyon profira. Délután még jó volt. Fájszál. Ez mondjuk most jó is volt. Tudom. Persze. Most jött. Szerintem állítsuk le a videót. Mert? Már laggóz tőle. Ja, hogy így már ezzel lepályom a kezembe. Oké. Fájszál jobb. Tettes. De betöbbit is vannak. Ó, ott a nyílt puska. Ez nem nyílt puska? Nem tudom. Ez lent a sírben. Most sima puska. Ja. Meg annyi. Igen.
Bűcsödöm el. Én nem ezeket az ilyen bolond zombikat, akik így állnak, azok, hogy nem támadnak meg. Mert nem vesznek észre. Nem veszik észre, hogy valaki így a hátok mögött így felszével ütögetja a vállát. Ott van háti táska, az vedd föl. Szia! Most ne halljál meg. Nem halok. Van, mikor már szereztél egy jó cuccot. Várj, lehet, hogy ide nincs volna. Csak az a baj, hogy mindig van jóban vagyok. Minden meghalok még egyszer. Most tudja megfogni. Elnézést kérek, hogyha én hittem volna, nem voltam. Még ezt a zombit meglőnöm, vigyázz. Vezet, vigyázz. Jó. Kiszakáltam. Jó, még egy ütögetem, de megkalt. Figyelj. Fejleszt, kész ki. Menj haza. Itt vagyok. Jó. Neked mondtam. Na gyere, na. Rendőrök akkor kirobbantottak. Na gyere, na. Úgy tudsz, hogy haza. Hát ilyen beleszállt már egy ilyen csorbába. Mert bele is szaladtam meg valami. Na. Akkor ez a sorozat ennyi lett volna. Ez az első gameplay volt, igen. És akkor a következő részben majd találkozunk. És hát kiderül majd, mi lesz a folytatásban. Igen. Meghalunk tovább, vagy végre sikerül lábrán, tovább. Igen. Akkor ez a Two Members volt, és találkozunk legközelebb. Ja, Sziasztok! sziasztok!